Sziasztok! Köszöntök mindenkit egy újabb videóban. Ma nem más lesz a téma, mint hogy mi lesz a csatorna sorsa. Mivel változott a programom munkába, így hát minden reggel, tehát minden nap reggeltől dolgozok, egész késő délutánig, mire hazaérek. Úgyhogy hát nem tudom, hogy mi lesz, mivel eddig úgy volt, hogy reggelente tudtam videót készíteni, hogyha úgy volt. Bár mostanában ez is kicsit el lett hanyagolva. Hát nem tudom, hogy hogy lesz. Mivel még dolgom is van, azokat reggelente el szoktam intézni, így este fele meg már nincsen, mikor videózzak, mert barátnőmmel vagyok, stb. Tudjátok a szokásos dolgot. Nem tudom, nehéz lesz ez így. Meglátjuk, hogy barátnőm mennyire lesz kapható arra, hogy én most itt délutánonként, esténként csináljak egy-egy videót. De ez se lesz napi szinten, ugyanúgy, ahogy mostanában nem volt semmiféleképpen napi szinten, sőt, nagyon ritkán jöttek videók azok is, amik jöttek ilyen kicsit bolondulások, vagy ilyen webkamerás videók lettek, és nem játékról szólt az egész. Lenne mit, miből videót csinálni, nem arról van szó, csak egyszerűen tényleg nincs vagy kedv, vagy idő, mert hazajövök munka után már fáradt vagyok, úgyhogy nem nagyon volt videó, hát nem tudom. Ezt írjátok le ti, hogy szerintetek legyen, zárjam be a csatornát, úgymond, tehát hogy ne legyen semmi aktivitás rajta, vagy azért folytassa, még a heti 1-2-3 videója maximum akkor is, illetve hogy legyen a gameplay, vagy csak ilyen vlog videó féleségek, vagy mi legyen. Mert tényleg, hogyha azt mondjátok, hogy semmi értelme, vagy mit tudom én, akkor tényleg nem pazarlom erre az időmet, úgymond. Én hát szeretném csinálni, csak hát tényleg nincs mikor. Na, hát tényleg akkor erre Facebookon, vagy itt YouTube-on kommentbe, vagy ki fog kerülni ilyenkorra is, ugye ez a videó, úgyhogy ott is lehet posztolni kommentbe nyugodtan, hogy legyen, ne legyen, tehát ezt döntsétek el ti. És én ennek függvényében meglátom, hogy hogy döntök. De mondom, hogy ha van értelme, csinálom, ha nincs, akkor teljesen felesleges. Illetve még itt szeretnék beszélni valamiről, mert megfogta így a kicsi fejemet, kis agyamat egy téma, nem más, mint Tirexinek a 100K sub, és ami mögötte van leírás frissítve verzió 3, amit nem néztem meg, hogy lássam, hogy miről van szó. Remélem most büszkék vagytok magatokra, részemről ennyi volt magyarok. Nem egy esélyt adtam, ha jól tudom, arra, hogy megváltozzon a társaság, de nem. Ti azért sem, oké, akkor én sem. Én meg vagyok kommentek és mikrofonos videók nélkül is, nekem csak könnyebb lesz elértitek. Bocsattól, akit ezzel a videóval megsérte, bla bla bla. Frissítés ez, igaz, te nem látod, de én látom a videókezelőkben, hogy a like, dislike, és azt mutatja, hogy nekem van igazam a videóban. A PM-eket már nem is említem, amik szintén nekem adtak igazat, ennyit erről. Frissítés 2, íme egy újabb példa, hogy egy ilyen videót megnéztek 8000-en, egy gameplayt, amiről meg szól a csatorna, még a mikrofon is, megnéztek 2100-on, szánalmas. Ezért szenvedjek a mikrofonos videókkal, ugyan már felesleges ez a játékot is, így, bla bla bla. Hol van ilyenkor a 100K sub, amit nektek köszönhetek. Na ugye ez csak egy szám, amit se jelent. Őszintén megmondva, teljesen igaza van neki, meg amúgy is én se értem ezt a mocskolódást, amit YouTube-on meg különböző idióta fórumokon folyik. Nem akarom úgymond T-Rexit védeni, mert nincs mit védeni rajta, a felnőtt ember meg tudja magát védeni. De azért tényleg gáz, hogy egyesek így viselkednek, hogy tényleg csak blamálják és sarazzák a másikat. Főleg olyanok, akik kurvára nem tettek a semmit még az asztalra, úgyhogy nem tudom, hogy ennek mi az oka. Nem láttátok, még ha csak ki látta is valamilyen szinten, az is milyen jogon jön az ahhoz, hogy valakit blamálja, baszki, mert ezzel az erővel bárkit lehetne blamálni, mert mindenki lehet olyan fogást fogni, hogy amibe belekössön az ember, és azt mondja neki, aj, te mekkora egy fasz vagy, vagy mit tudom én, értitek. Tehát ezzel az erővel jobban járna mindenki, ha kicsit magában nézné, és akkor eldöntené, hogy akkor blamálom a másikat, vagy inkább tükörben nézek, és kussolok.
mert tényleg a legtöbb ilyen nethuszár az csak annyit csinál, hogy blamál, cseszegeti a másikat, bekommentel, regisztráltok 100 Facebookot, meg YouTube-ot, csatornát, meg mindent. Én nem értem ennek a lényegét egyébként, hogy miért jó az egyeseknek, hogy csak úgy rámennek valakire és blamálják, és regisztrál több akkontot, csak azért, hogy tudja sarazni minél több oldalról. Aztán a sok kicsi vérpistike idióta meg megyen utána, mert látja, hogy de menő ez a csávó, hát hogy beszólt Tirexinek, és akkor beszól a másik is, mert emiatt van, hogy egy hülye százat csinál, mert ez tényleg így van. Szerencsére engem úgy általában elkerülnek, bár én nem is vagyok olyan aktív, mint mondjuk ő, de meg nem is csinálom olyan régóta, meg nincs is annyi feliratkozom, úgyhogy nincs, hogy engemet is úgy elővegyenek, bár egyszer előfordult, hogy így nekem álltak valami régebbi GTA 4-es videónál talán, hogy milyen a kiejtősem, meg bla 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 bla, ilyen fasságok. Ezt tudni kell, hogy én például nem vagyok magyar, nem magyarországi vagyok, aki nem tudta, annak most alá. Úgyhogy a kiejtésem se tökéletes, mert egyszerűen én tanultam magyart iskolába, hát az lófasz volt. Én inkább így, ahogy a társasággal kommunikálok, meg mit tudom én így ragadt rám, úgymond ez az egész. De ennek függvényében ahhoz képest szerintem még ugyan jól beszélek, írok helyesen, úgyhogy nem tudom, hogy mi ennek a blamálását. Kifogott egy, mert én is beszóltam egy idiótának, mert beszólt, én visszaszóltam, és akkor így jöttek a haverja, és akkor mint mondtam, egy bolond százat csinál, és akkor elkezdtek cseszegetni többen. Na, de hát az a lényeg, hogy én végül is utána azt mondtam, hogy okos enged, szamár szenved, hát mondjátok, az meg megmondták, abba hagyták, kész, eltűntek a csatornámról, leiratkoztak, és ennyi volt. Tehát hál' Istennek, akik maradtak, azok úgy azért normálisabbak, úgyhogy azok vagy normális kommentet írnak, vagy nem írnak kommentet, amit én annyira nem is bánok, mert nem a kommenteteken múlik úgyse semmi, úgymond meghallgatom, megnézem, fontolóra veszem esetleg, ami értelmes dolog, de így kb. Ennyi. És ezt nem értem Tirexin is, hogy látja, hogy milyenek az emberek, és hogy bebeszólogatnak, és ő mégis szívre veszi, pont úgy, mint Mike is. Tehát ez a két csatorna van, amit úgy nagyjából figyelek, de ez olyan, hogy hetente megnézek egy videót, vagy kettőt, vagy annyit se. Főleg azt is, gameplay-eket, azokat nem nézem, mert hogyha úgy van, akkor inkább én játszom. De megnézem az ilyen kiakadásokat, meg mindent. Hát én megértem őket, mert sok feliratkozónál biztos, hogy azért zavaró, mikor egyre többen jönnek, és betelt az SSD-n a hely, úgyhogy megállt a felvétel. Na, szóval hol tartottam? Hát, hogy én megértem tényleg őket, hogy mind a ketten ki vannak akadva sok, mondjuk úgy idiótára. Jogos. Tehát ez jogos. Viszont az, hogy most kizárjuk a Magyarországot, meg mit tudom én, ez azért egy kicsit durva. Vagy hogy most nem csinál mikrofonos videót magyaroknak. Mondjuk ez olyan dolog, hogy tudja mindenki jól, hogy mikrofonos videóból pénzt főleg a Magyarországnak csinálunk videókat, abból semmi haszon nincsen szinte. Tehát ez olyan szinte, hogy tényleg nincsen benne haszon. De ezt a sok videót nem bírja felfogni, úgyhogy ahelyett, hogy örülnének, hogy van valaki, aki jó minőségben csinál valamit, és tényleg oda teszi magát, mint Tirexi vagy Mike is olyan az ilyen egyórás videókkal, vagy hosszabb videókkal, live-ozik, minden szar, és mégse értékeli senki. Főleg azok, akik tényleg vagy nincs olyan gépük, vagy nincs lehetőségük játszani ezt az adott játékot, és mégis sarazzák, vagy csak irigységből csinálják. Tehát ez az akkor egy parasság, hogy az hihetetlen. Az ilyen kis vérpistikéknek inkább mennének el tanulni még egy kicsit, mert a kommentjeik meg a hozzáállásuk alapján kurvára rájuk férne. És az ki, ez nem tudom, hogy hova süllyedt idáig a világ, hogy tényleg így viselkedjenek az emberek. Az emberek, inkább mondjuk azt, hogy az olyan 18 év alattiak, mert azért aki kicsit idősebb már is van egy pici tapasztalat az életből, az nem megy a sarazni a másikat, csak abban az esetben, hogyha még mindig anyuci meg apuci tesz alájuk mindent, és akkor tényleg nyomják a szarságaikat, mert megtehetik, mert ők Janik. De
majd meglátják, mikor oda jutnak, hogy ők kellene keressék a pénzt mindenre, és ők kell csináljanak mindent egyedül, és nem fogja őket senki az égvilágon segíteni, és akkor jönnek a kis hülye gyerekik, akik majd cseszegetik, hogy mennyire kurva jól fog nekik ez esni. Mert én is látom nap, mint nap, hogy megy a cseszegetés, basszogatják, beszólogatnak. Én vagyok a nagy páva gyerek, és akkor cseszegeti a másik is, mondjuk szerencsétlenebbet. Most nem konkrétan T-Rexre meg Mike-ra gondolok, hanem így általánosságban. Mindenkinek az, annak a legnagyobb a pofája, meg azzal szembe, akit ő kisebbnek, vagy gyengébbnek, vagy sebezhetőbbnek vél. Mert hogyha ott lenne mondjuk T-Rex is, aki úgymond leszarná és csinálná tovább, hogy neki tetszik, akkor egy idő után úgy is megunnák meg, hogyha nem reagálnának. Meg én ezt nem értettem Mike-nál is, mert én írtam neki annak idején, hogy szard le őket, ne foglalkozz velük, mert így ő csak pumpálja őket, csak az, tehát ő ha visszaszól, annak megint visszaszólnak, és akkor ez addig megy, míg azt mondja, hogy hát, beleverem az egészbe, és nem csinálom, vagy kikészül tőle. Tehát beszólt, ez internetes világ, ez itt mindenkinek a szava, hogy kalap szart nem ér, tehát ez az igazság. Beszólt, mennyi anyádba, hát ki a faszt érdekel, Max letiltott, hogyha tényleg annyira sértő volt, hogy valami, azt leszarod, ennyi. Nem foglalkozol vele, nem veszed szívre. Mert az a helyzet, hogy ott, aki mindenki kommentel és beszólogat, meg cseszegeti a másikat, az a való életben rád sem mer nézni, bazd, mert majd meglát az utcán, attól is befosik, hogy hát öcsém, hát ha hozzászólok, lehet kiüt, vagy mit tudom én, értitek? Tehát én nekem nagyon sok ismerősöm van, aki ismer Encore-ról, vagy YouTube-ról, és ismer személyesen, és találkoztam velük nem egyszer, és mind teljesen normális ember. Én nem tudom, hogy én szerintem kurvára nem mer egyik se oda jönni, hogy te figyelj, hát nem tetszik a pofát, hát milyen videót csinálsz, hát gyere, aztán kiütlek a gecibe, vagy mit tudom én. Nem, ilyen nincs. Interneten könnyű pofázni, de a való életben mindegyik kussol, meg egyik sem mer oda jönni, hogy na, gyere öcsém, amit én lekommenteltem neked, azt most megmondom a szemedbe is. Mert egyik sem meri. Tehát neten könnyű jampi lenni. De a való életben mindegyik kussol, mert be vannak szar, mint a kismadárba az meg, amelyik akkor fial meg. Tehát nem értem, hogy mi ez a szarakodás. És ahelyett, hogy ez a közössége, mert valljuk be, ez egy YouTube közösség kellene legyen. De ennek ellenére ez az egész egy szarság, egy fasság az egész. Tehát ahelyett, hogy összefognánk és együtt esetleg videóznánk, kijátszanánk, szórakoznánk és örülnénk, hogy van a másiknak, vagy valami, tehát értékelnénk a dolgokat, mi sarazzuk és cseszegetjük állandóan a másikat. Én ezt nem tudom felfogni, hogy ennek mi az oka. Én nagyon gyanúm, hogy hát ez inkább otthonról követhető, tehát tengervallászok. Tehát, ahogy a román mondja, chase up time the gas, tehát az otthon töltött 7 év, tehát első 7 év, tehát nincs meg az a megnevelés, az a szint, mert anyuci, apuci megveszi ott a 7-8 éves gyereknek a laptopját, vagy a számítógépét, mert tudom, mert ilyen helyen dolgozok, és tudom jól, és megveszi meg tablettet, meg telefont, meg anyám picsáját, és a hülye gyerek egész nap azon ül, és az anyja, meg az apja lesz arra, mert örül, hogy megszabadult tőle. Azok is dolgoznak reggeltől estig, és akkor kurvára, amikor hazamegyek, nincs mi kedvük a gyerekkel foglalkozni, és hát megveszik neki a számítógépet, az hadd üljön ott előtt egész nap, mert ez megy. És emiatt van az, hogy ez a sok hülye gyerek fent van a neten, és olyan, mintha vadállatok kiszabadultak volna az állatkertből. Tehát az a neveltetés kibaszottul számít. Ami mai világban az az igazság, hogy nagyon, nagyon hiányzik. Vannak természetesen kivételek, mert én ismerek fiatal gyerekeket is. Gyerekek, mert ez az igazság, gyerekeket, akik azért elég normálisak ahhoz képest. De ismerek olyanokat, hogy bazd meg, hozzászólsz, és akkor így leugatja a fejed, és csak nézel ki a fejedből, hogy bazd meg, ez kinek képzeli magát. De vagy ott pattog az anyjának, vagy az apjának, és akkor jaj, kisfiam, hát jó, hát tessék, itt van ez is, csak ne halljam a szádat. És itt ezzel van a probléma. Annak idején, amikor mi voltunk gyerekek, szerintem úgy van ezzel Mike is, T-Rex is, meg én is. Mondjuk én sem vagyok egy nagyon idős ember, de azért sok YouTube-os, fiatalabb YouTube-osnál azért idősebb vagyok. És ennek ellenére én nekem úgymond volt gyerekszobám, és azért
nekem foglalkoztak azzal, hogy milyen nevelést kapok, meg itt az, az igazság nem is volt egyszerű, mert hogy beilleszkedjél a környezetbe, muszáj volt normálisnak és többnyire rendesnek lenni, még azzal is, akit utálsz, vagy gyűlöltél, vagy nem volt szimpatikus, mert az nem normális dolog, hogy most akkor, hogyha nekem ennek nem tetszik a pofája, akkor most negyek, leugatom, leütöm, vagy mit tudom én. Be kell illeszkedni. Ha nem tudsz beilleszkedni, kerüld el azt a társaságot. Nem tetszik egy csatorna, akkor húzz a picsába és keresd egy másikat, amíg szimpatikus, és akkor mennyi örülj annak. De ne cseszeges bazd meg azt, aki miattad csinál valamit. Tehát ez akkor egy fasság, ami itt már folyik, mert ezt látom már évek óta YouTube-on, komolyan mondom. És akkor csinálnak ilyen hülye Facebook csoportokat, és akkor oda bemennek, és akkor ott sorozzák, berakják a videókat, és akkor hülyéskednek, ott kibeszélik az embert a hátra mögött. Állj oda elé, és mondd meg a szemébe, a bajod van vele. Nem mindig hátból gyertek. Tehát nem tudom, ez akkor egy hülyeség, amit csinálnak a mai világban, hogy hihetetlen. Miért kell így lenni, hogy Tirexinek milyen gépe van? Hát az meg mennyit dolgozzál, vagy csinálj te is egy ilyen YouTube csatornát, jöjjön neked is a partnerbevétel, és csinálj te is magadnak, hát kitart vissza. De az, hogy te lófasz teszel azért, hogy legyen valamit, akkor meg hogy várod el, hogy olyan legyen, mint neki, vagy jobb legyen, vagy legalább megközelítsd azt a szintet, amit ő elért, anélkül, hogy csinálnál bármit is. Tehát ez akkora hülyeség, vagy jönnek és akkor, hogy ah, miért ezt vetted, miért nem azt vetted, hát az, mindenki azt tesz, ami tetszik neki. Nem azért veszek én most valamit, hogy neked tetszen, hanem azért, hogy nekem tetszen, mivel én dolgozok meg azért a pénzért, én veszem meg magamnak, nekem azt tetszik, azt veszem meg, ennyi. Miért kell állandóan azzal jönni, hogy hát de miért ezt, miért nem azt, meg hát az olcsó, vagy az jobb, vagy mit tudom én. Nekem ez tetszik, ezt veszem meg, kész. Te tőle csak kérdi meg senki, hogy miért azt a WC papírt veszed, hogy töröld ki a segeret vele, miért nem a másikat veszed, mert az puhább, vagy mit tudom én. Mert én lehet, hogy azt a retkes sebzős, ami kisebzi a picsáratba, az meg olyan WC papírt akarok, hát akkor olyat veszek. Nem fogom megvenni a másikat, csak azért, mert neked az szimpatikusabb. És senki más, mondjuk ez túlzás, mert sokan vannak, hogy látjuk, hogy jaj, ez ezt vett, jaj, ez azt vett, hát veszem én is ugyanazt, mert hát miért nem, mert kurvára nem értek hozzá, és akkor, hát ha annak jó volt, akkor jó volt nekem is, utána megy a blama, hogy jaj, hát mi ez, hát jaj, hát nekem ez nem is jó, meg nem is kell. Nem, menjen, mindenki csinálja, ami neki tetszik, vegyen, ami neki tetszik, és hagyja a picsába a másikat, hogy az is csinálja, amit ő akar. Megvette, oké, érdekel, megnézed, felfogod, legalább tudsz róla tapasztalatokat, és azután döntesz, nem beblamálsz, hogy neked miért ezt vettél, hogy a másik jobb lett volna, meg ilyen hülyeségek, meg ilyeneket, tehát én is kaptam neki, ha de miért, meg ilyen no-name, meg ilyen faszom, és lehet nekem azok kibaszott no-name valami jön be, és azt tetszik. Ennyi. És ezt kéne felfogni már ne is szebb az meg, hogy azért van szabad ország, meg ezért van ekkora kínálat, hogy mindenki azt vegye, ami neki tetszik. Na, hát gyakorlatilag ennyi lett volna ez a videó, de tényleg nem védésből, mert vagy bármi, de azért tényleg ez már fasság, amit csináltok. Tehát mentek és blamáljátok a másikat. Tehát menjetek inkább ki, igyatok egy sört, vagy gyerekeknek igyatok egy szukkot, menjetek csajozni, vagy játszatok, vagy bármit, csak ne azzal töltsétek az időtöket, a felesleges időtöket, hogy elmentek és cseszegetitek a másikat, akik miattatok dolgoznak. Mert miattatok csinálják, nem azért, hogy jaj, hát most felvettem egy videót, na jó, hát most akkor nem tudom, most felteszem csak úgy, hát miért ne. Mert a fasz se foglalkozik vele az meg, hogy most töltsön vele órákat, hogy most megcsináljon egy videót. Azért csinálj, mert na hát az is igaz, hogy már aki nagyobb csatornája van, azért is csinálja, mert az az igazság, hogy legyen egy kis jövedelme belőle. De legfőképp azért csinálj, meg azért kezdik el, hogy más lássa és más örüljön neki, esetleg tapasztalatot szerezzen belőle. Nem azért, hogy menjetek és cseszegessétek. Tehát ezt fel kéne már fogni emberek, hogy ez fasság, amit csináltok. Ennyi lett volna ez a videó. Várom a kommenteket majd a videó elején lévő kérdésemre. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!